Sziasztok! Kriszti vagyok. Ma hogyan készítsünk nagyon-nagyon egyszerűen almaecet videóval fogok jönni, tehát ebben a recepttel, és mindenféle trükköt és tippet elmondok róla, én is most fogom készíteni, úgyhogy vágjunk is bele. Szóval bármilyen almát használhatunk hozzá, de végül is mire is lesz szükségünk? Almára, cukorra, egy nagy üvegre, amiben bele fogjuk tenni, és vágódeszka, kés, és nem fém, tehát nem fém eszközzel fogunk dolgozni, hanem mindig vagy üveg, vagy fakanál. Minden sterilizálva van, tehát én itt már mindent, amit használok, az szépen az almákat is előkészítettem, illetve amiket használni fogok, azokat sterilizáltam, ami forró vízzel való, tehát felforralom a vizet, és szépen kimosom az üveget, vagy a fakanalat. Tehát az a lényeg, hogy minden legyen sterilizálva. Szóval, igen, még a kis trükk, hogy gyorsítsuk a folyamatot, ezért nem hideg vizet fogunk beletenni, hanem egy olyan 30-35-40 fokos vizet, ebből egy picit meggyorsítjuk a folyamatot, illetve még amivel egy picit rá tudunk segíteni a folyamatra, hogyha van már korábbanról almaecetünk, vagy vettünk bio olyan almaecetet, amit tényleg lehet látni alul, hogy ott van egy kis üledék, tehát benne van kvázi egy kicsi ilyen sűrű rész, az biztos, hogy bio és szüretlen. Ebben fogjuk majd picit beturbósítani az almaecetünket. Úgyhogy vágjunk is bele, hozom a szövegemet. Szóval előkészítettem, mint látjátok, egy picit vizes is, mert én is szépen nem fertőtlenítettem, sterilizáltam, és miközben vagdosom, mesélni fogok róla. Szóval többféleképpen lehet készíteni az almaecetet. Ahány ház, annyi szokás, van, akik kipréselik a levét. Van, aki meghámozza, kiszedi a magházat, mindent, gyakorlatilag a nagyon szép, tiszta almát használja föl. Én azt vallom, hogy igazából a legrosszabb minőségű, savanyú, de nem beteg, tehát teljesen épp almát használom föl. Úgy is meg lehet csinálni, ahogy én csinálom. Gyakorlatilag az összes részét fel fogjuk használni. Tehát a magházától kezdve, de ezt csak a bioalmával csináljátok meg, hogyha nem bio az alma, akkor meg kell pucolni szépen, tényleg úgy, ahogy a nagykönyvben meg van írva, minden, ami külsőleg érintkezett, akár vegyszerrel, azt le kell szedni. Mivel ez biztos, hogy bio, ezért erre nincsen szükség. Úgyhogy szépen feldaraboljuk, nem kell nagyon kicsire, és amikor így feldaraboltuk, beledobáljuk az üvegbe, körülbelül az üveg, egyébként pontosan úgy fogjuk csinálni, mint ahogy a gyümölcslét csináltam már korábbi videóban, amit majd ide kiteszek. Szóval, hogy ugyanúgy készül, csak ezt tovább fogjuk hagyni. És igazából ahányféle gyümölcslét csinálnánk, és tovább hagynánk, ez egy körülbelül egy 6 hetes folyamat lesz, akkor olyanféle ecetünk lenne belőle. Tehát tulajdonképpen aki már csinált fermentált gyümölcslevet, akár magától, akár a videóim alapján, az már a fél folyamatot már meg is csinálta, megtanulta, úgyhogy semmilyen nehézsége nem lesz. Körülbelül az üveg, erre is egyébként többféle módszert láttam. Van, aki nagyon sokat rak bele, de abból kevés lesz a folyadék. Van, aki pedig egy harmadig rakja, így fogom én is csinálni, és akkor abból több folyadék lesz, tehát több ecetünk lesz. Úgyhogy
még én belevágok. Egyébként lehet többféle típusú almából is csinálni, tehát, de mondom, hogyha nem finom az alma, és van egy olyan kert, vagy fátok, vagy ami hát tulajdonképpen élvezhetetlen, de nem beteg, csak rossz ízű, akkor bizony a legeslegtökéletesebb ecetet csinálni belőle. Ugye az ecet is tejsavas erjedéssel készül, ami azt jelenti, hogy arra mindig figyeljünk, hogy azért nézzük meg, a magház nem penészese, vagy ilyesmi. Tehát, na jó, belevágok még. Tehát tejsavas erjedéssel készül, ami azt jelenti, ugye úgy, ahogy készítettük a gyümölcsleveket is, beletesszük a gyümölcsöt, beleteszünk cukrot, és szobahőmérsékleten, ugye ez nálunk ugye olyan éghajlaton élünk, ez ugye mindig változik, télen egy kicsit hűvösebb van, nyáron meg melegebb, ezáltal télen egy picit lassabban készül el, nyáron meg egészen gyorsan elkészül, ez igaz lesz az ecetre is. Úgyhogy még ami vicces szerintem, hogy igazából az a megfigyelés, hogy ha egy lakáson belül a különböző helyiségekben is picit másmilyen lesz az ecet, mert abban a helyiségben másmilyen baktériumok vannak jobban a helyiségben. Úgyhogy még egy lakáson belül is különböző eceteket tudunk produkálni. Szóval beleraktuk az almát. Bele fogunk tenni cukrot. Az én receptem az úgy néz ki, hogy ahány literes az üveg, annyi evőkanál cukrot rakunk bele, de nagy bakot nem tudunk lőni, ugyanis a baktériumok meg fogják enni a cukrot. Van, aki mézzel csinálja, én a cukorra esküszöm, egyébként mi csak ezeknek a leveknek tartunk itthon cukrot, másra nem használjuk, mert amúgy ilyen stéviával édesítek, de hát ezeknek a baktériumoknak cukorra van szükségük, ez a táplálékuk, úgyhogy belerakjuk az 1, 2, 3, ez azt hiszem, hogy 3 vagy 4 literes üveg, úgyhogy belerakunk még 4. Van, aki kisebb, valaki alma szerint rakja bele, ahány alma, annyi cukor, de mivel én ezt így már megszoktam, nekem ez így bevált, úgyhogy én ezt mondom, hogy így ez biztos, hogy jó lesz. Na, szóval beleraktuk az almát, meg a cukrot, bele fogjuk tenni a vizet. Ezután, amiután beleraktuk a vizet, bele fogunk rakni, nekem van egy kicsi, megmutatom, ott, ami alul úszik, az a zselés dolog, az az ecetágy. Ebből egy sokkal nagyobb lesz ennek a tetején, egy ilyen egész nagy, ilyen kocsonyás zselés. Egyébként, aki kombuchát készít otthon, aznak nem lesz meglepő. Egy nagyon hasonló zselés az ecetágy. Egy zselés réteg fog fölülre képződni. Ugye 2 fázisba készül el az almaecetünk. Az első, amikor ugye készül egy ilyen, először egy gyümölcslé, ezt ugye úgy hagyjuk, de mivel a gyümölcslét lefedve tesszük, az ecetet úgy készítjük, hogy valamilyen anyaggal, ami lélegezni tud, tehát úgy fogjuk lezárni, tehát nem lesz légmentesen lezárva végig az egész 6 hét alatt. Tehát először elkészül gyakorlatilag egy gyümölcslé, aztán egy bor, tehát alkoholos folyadékunk lesz. Amikor már látjuk azt, hogy az alma úgy megváltozott a szerkezete, illetve már nem buborékozik, már nem forr, hogy úgy mondjam, akkor leszűrjük, szétválasztjuk az almát, meg a levet, és tovább hagyjuk, ugye a lét benne hagyjuk az üvegbe, és azt még tovább hagyjuk körülbelül 4 hétig. Az első folyamat körülbelül olyan 2-2,5 hétig tart, a második körülbelül 4. De mint említettem, ez a helyiségnek a hőmérsékletétől is függ, hogy hogyha egy olyan 20 pár fokos, 4-5 fokos helyiségbe tudnánk állandóan tartani, az lenne a legideálisabb, de tulajdonképpen így is úgy is elkészül, vagy picit hamarabb, vagy picit gyorsabb, vagy picit hamarabb, vagy picit lassabban, attól függ, hogyha hidegebb vagy lassabban. Tehát, akkor nézzük át, hogy mi történt. Beleraktuk az üvegbe, ugye minden steril, beleraktuk az almát, beleraktuk a cukrot, majd bele fogjuk rakni a vizet,
Egyébként ebből is lehet játszani, ha valaki tudja, hogy el fog utazni, akkor lehet hideg vizet belerakni, és akkor elmegy 2 hétre, simán az alatt el fog készülni az első fázisa. De hogyha a második fázisban lenne valami olyan, hogy csak szinte elfeledkezünk róla, akkor az egy 3-4 hétig, ugye összesen 6 hét általában, de az első fázis az 2-2,5, a második pedig 4 hét, de hogyha 5, akkor sincsen semmi tulajdonképpen. Amikor elkészült az ecetünk, ezt onnan fogjuk tudni, hogy ha megszagoljuk, akkor már olyan nagyon savanyú, nagyon ecetes illata lesz, akkor le lehet szűrni, áttesszük egy szép üvegbe, amiből aztán tudunk fogyasztani. Hát meglepetés lesz, mert nem lesz összehasonlítható abban az almaecettel, amiről eddig fogalmunk volt, hogy milyen íze van. Később beszélek a hatásairól, meg a javaslatokról. Igen. Szóval ebből a zselés anyagból, illetve ebből a koncentrátumból, vagy nem is tudom, az előző ecetnek az alját elraktam, és ebből fogjuk egy kicsit beoltani. Ha nektek ilyenetek nyilván valószínűleg nincsen, akkor egy nagyon jó minőségű bioalma ecettel, avval szintén be lehet oltani, de hogyha nincs, a folyamat akkor is tehát elvégzi magát a folyamat, lezajlik enélkül is, csak ezzel egy kicsi katalizátort adunk neki. Tehát gyakorlatilag így egy picit jobb lesz. Nem jobb, hamarabb lesz meg, igen. Aztán később, amikor már ennek meg lesz az ecetágya, ezt el tudjuk tenni egy kis üvegbe, a saját ecetlevébe, és légmentesen lezárjuk, tehát ez most csak a zseléről szól, erről a ecetágyról. A következő ecetkészítésnél, mert szerintem rá fogtok kapni az ízére, akkor bele tudjátok tenni a második fázisnál. Tehát kizárólag csak a második fázisnál, mert az elsőnél a gyümölcslé, aztán egy alkoholos folyamat készül el. Jó. Akkor ez lenne az első fázis.